Na szevasztok srácok, Laci vagyok, köszöntök benneteket a csatornámon. A mai videóban, már régen volt ilyen bejelentkezős videó, a Farming Simulator 25 gyűjtő kiadását fogjuk itt ki unboxingolni, csomagolni. Még most értem, mire basszátok meg, hogy egyáltalán majd ki is próbáljam ezt a játékot, úgyhogy faszal, hát ennél nem volt idő. Amit még kaptam a csomagban rögtön elején, az egy ilyen kústartó, de ez majd esetleg később. Na most akkor nézzük meg, mi van ebbe a csodálatos, még tiszta nálon dobozba. Tapéta vágóra fél. Úgy a bűrös ilyen vinyette szagom, vagy mi, amit régen iskolánál a könyveknél. És tényleg ez a friss nyomtatott lófasz, na várjátok meg. Van a picsába is van. Aztán talán fel ki kell egy húzdulni, mert tökön már ott van benne valami lófasz, ugye amivel a kulcsal ütított, de ez baszik így kijönni. Valanyán picsája, de meg mondjuk másképp. Na, hát ezek úgy tartom, hogy elvártak minket bőven. Ez egy kis műtő szar, de a fényből van. Azt király. Mi ez fasza? Egy ilyen vízbasz. És fényből. Na mit kapunk még? Ez egy kis autó pízét. És egy mini USB kábel, valamihez biztos jó, hát gondolom az a indító szerkezethez. Wow, ezt néz. Itt a kulcs. Hello, kislány. Na, megvan ez is. Mi van még itt? Jaj, hát itt van az előbb a shoppon faszok. Na, az már meg. Várjál meg. Hogy itt kúra meleg van. Jó, ez a 16 bites kiadás van, ő ez jó. Hát ez szerintem minket nem érdekel. Akkor itt van maga ugye a játék. Ezt én most fogom majd feltelepíteni a napokba. Még ehhez se értem oda, hogy egyáltalán kipróbálom videókat láttam róla. Hát ő, mit mondjak, vannak olyan dolgok, amiket hiányolok. Én legalábbis mondjuk a borsónak örülök, hogy bejött meg a hozzátartozó eszközöknek, de én megmondom szívem szerint még vártam volna a csemege kukoricát is. Na és hát itt van maga a játék ugye. Nekünk ez fog kelleni, nem a, a faszom. Ahogy hát mi a tököm, ne basszátok már meg. Ja, oké, ebben benne a két lemez, meg gondolom, aki megvette, azt tudja, aki nem meg, majd megveszi. Én ezért szeretem az ilyen izéket lemezesben megvenni, mert akkor meg még egy kulcstartó, hát befosok, ha járok, nem tudom, de a csököm, de ezt nézzétek, mondom, a két ugyanilyen fos van, csak ezek gumik, ja, és a bontam, hát ezt miért tükömet akasszom rá, jaj, meg aha. Hát ez a kis lófasz lemezbe. Aha, ez ugye a moddingos. Hát nagyon ennyi esemű érdekel engem. Nem nagyon szoktam, és meg csak a hangokkal szoktam egy játszadozni benne a játékban. Oh, this is sticker. Van itt mindenféle, halljátok. Levonók. Tudom, hogy hányféle rajta van ez a dobozó. Annyira nem nagyon érdekel, de aki digitálisan vette meg, az...
Hát annak nem járt ilyen. Jó, 32 darab ilyen. Matrica van benne. Na még. Hát annyira, nem tudom. Na mindegy, van egy csomó papír, ilyen kiragasztható faszok akármire. Na mondjuk ez a fendes az oda basz. Jó, majd megnézzük ezt is. Jó, hát igen, és akkor kaptunk ilyen megint valami buzikó gondolat. Jó, jaha, értem. Ez a New Hollandos Gold Edition. És akkor az egyik ilyen képünk. Hát ez valamelyik tökön tudulék ma. Igen, mi hova van rajta, majd bevarom egy játékba, lesz majd róla videó. Engem az egészből ez a borsó érdekel, most az új Class Evian. Megint van, amelyek térkék. Jó, azt mondjuk, hogy mi van erre. Na de nekem ami a lényeg, ugye? Az maga a... Miért csörög ez? Tehát szar. Maga az indító, igen, jó, és akkor ebben meg majd bele ez a... Mini USB. Így. Ugye ez meg bele a PC-be vagy. Ahol akarjátok. Az a... És akkor milyen módok vannak ezen váratok már. Ugye on meg start. Hát azzal miért kaptam? Van egy kis ledecske, ezt gondolom azért, mert tudjuk, hogy a jármű ízít. Ízít a csípős majd. Fasza. Akkor az, hát ilyen gumiroz a csúszás. Gátlók vannak ezen. De nagyon jó, mert erre kíváncsi leszek, ugye a 22-ben az izén van az is gyűjtőkiadás, abban a sárga villogó. Kíváncsi vagyok, hogy fognak ezek együttműködni, de beszarok a sehogy se. Na hát a maszlag az minket nem nagyon érdekel. Ezek a levonók, meg tiltétek, ezek azt abszolút nem jó, szép, meg legalább kapsz valamit a kis pénzedél, ha megveted ugye a játékot. Ezt most majd visszarakod, ha azt se tudja, hogy volt. De nem baj. Hol fogom kiragazgatni, azt nem tudom. De minden esetre fasz a kis izé. Megmondom az őszintén, nem is nagyon siettem ebből a kicsomagolással, meg játékfeltelepítésen, mert ahogy láttam, ugye hosszú kérdéseket nem is igazán néztem, meg lófasz se, hanem ugye Facebook csoportokon, hogy is mondják, na. Volt a grafikai glitchek benne, tehát ez se át van neki patchelni a Giantsnek, ugye? Megmondom az őszintén, eddig ezért nem is nagyon játszottam vele, mert valami kis bakiralmú számítottam, meg minden játék megjelenésnél lehet számítani. Szóval ez itt sem volt kivétel. Na hát lényegében ennyi minden van ebben a dobozban. Most sok minden, vagy nem sok minden. Hát több mint a 22-esben, a bajom a kóstolatom. Főleg nem fénybe. De majd valakinek ezt is lehet passzolni. Egy másik kóstolatom, egyedül igazából nekem van kell, ez most a lemez, ugye, meg a... Indít el a szerkezetecske. Ne sem nagyon érdekes. Jó, végülis ez ennyi volt igazából, ez nem egy nagy kaland. De a polcon mindenféleképp jó fog érzni.
legalább tényleg tudom, hogy megvettem ezt a játékot. Nem csak digitális könyvtárban, mert azt basztatom. Igen, és hát ebben ugye kóla. Na, ennyi lesz. És akkor eltelepítjük, kicsit kipróbáljuk, aztán ebből is fog jönni gameplay, az már biztos, meg ilyen kis járműves videók, mint ahogy megszokhatátok tőlem. Aztán meglátjuk, hogy mi lesz végül ebből a játékból. Hát kíváncsi vagyok én is az új grafikai metódusokra. Ugye erre a talajdeformáció meg akármi, hát majd meglátom meg, ahogy ezek az árnyékok, a kőd, meg tököm, hogy milyen videókat tudok belőle csinálni. Remélem az eddig videóim is tetszettek ezek, a 22-es, meg a 19-esből is. És hát meglátom, mire fog menni ezzel nektek, meg magamnak is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a nagyon gyors unboxing videót, de itt most itt csak ennyi időm volt, meg már este is van amúgy. Jó, hát mindegy, úgy tudjátok, milyen napszak van, de tényleg este van, úgyhogy most értem ide ehhez is. Sajnos, mert nem sok időm volt, de most hétvégén talán tudom a játékot is próbálni. És akkor tudok egy kis infóval szolgálni, hogy nekem milyen volt. Kommenteljetek, hogy ha ti már játszottatok vele, vagy nektek milyen. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is. Ha tetszett, akkor lájkoljátok. Ha még nem vagy feliratkozva, iratkozz fel. És jövök nem sokára egy ilyen farming szimulátoros montázs videóval, vagy milyenne. Szervusztok, szevasztok, Halipapi, Laci voltam.